Sprite vagyok, ez itt a Hot 16 Challenge. Köszönöm a kihívást mind Trainnek, mind Fate-nek, pacsi nekik. Szóval mi is ez a Hot 16 Challenge, aki nem tudná, 32 sort kell megírni és felreppelni úgy, hogy nincs vágás, tehát egyben hadd szóljon. Itt az én 32 sorom. Tetszik ez a kihívás? Erősíti a hip-hop közeget, figyeld! Basszunk rá egy kis hangot. Ja! TYPL haver! Kezdjünk egy hanyag közszeljel. Hip-hop az etalon, de amit mondok úgy megcsavar, hogy kell neked majd egy dedalom. Van nálam nyeles, beadom. Hát 16-ben megérdemled, mondtam ne játsz tűzzel, mert a végén megígethet. Na, jó régóta kusba vagyok. Ja, jó sokáig kusba leszek. Faszom, te a kretint fullba adod. Nem vágod, mik ezek a furcsa neszek. Ki mondjam, amit hallani akarsz. Nem lettem eminentes, leszel attól, hogy hadarsz. Hiába kaparsz, csak egy youtuber maradsz. Ha ki akarsz törni, jobban erőltesd meg magad soha. Nem rappeltem azért, hogy a szemed bánissam sokat. Mi ült a hangom, meg egy kicsit meghíztam, hogy mi? Ja, várjál, mégsem magyarázom, mi az irónia, vagy kezd leesni szépen, ó még nem. Akkor tessék még egy tréfa, amit itt a többség rappet nevez követendő példa. Tenni kell, nem elég másokat okolni. Érted, van, ami nem fog magától lesz. Na, úgy sejtem elkezdett leesni, hogy mit kell keresni, szeretni, levenni a polcról. Hála Istennek pont jókor, 7:59 van és az időből kifutunk 8-kor. Szóval bocsi, jövök még vissza, ilyen a zene, minden gondolatom vissza. Értem a kottár, de már nem vezeti a kezem. A zongorában maradt, bár fekete lemezem. Most egy időre leállok, a mikrofont leteszem, és ha lesz értelme, az összes rimet felveszem. Jól van, én vágom, ez is közszáj, de meg lehet, hogy pont így jött ki a logikai keretes szerkezet. Ja, keretes szerkezet. 2-0-14 vége. TYPL. Gyertek HMV-re, jó? Az én kihívottaim pedig Smile of Hell Szegedről, Nova Szegedről, Pete Kecskemétről, na meg Scraptesom természetesen. 72 órátok van, 32 sor, hajrá, lássuk! Hot 16!